Na, kezdjük a műszakot. Jaj, de milyen redetlenséget hagytam itt, hát ezt nem hiszem el. Jaj, na mindegy. Hol is kezdem? Össze kéne pakolni a szézét. Készüljük. És majd kezdhetjük a műszakot. Oj, te sukás kis pót, ez összedél! Jó napot kívánok, tisztelt uram! Jaj! Szervusz! Csá! Figyelj be ide! A kisfiamnak szeretik valami jó tiszta szétedén olyan. Mire gondolsz? Mennyi idős a kisfiam? Hát nem tudom, megszámoltam, tudod, van 30 darab, és az nehéz számot tartani. Ő a 10. Igen, értem. Tehát akkor 10. kit tiszteltek? Ezzel. Az a 10. Kutya. Hát ajánlhatom ezt a fűcsomót, de most akciós. Hát, ha annyiat is kérnek bele esetleg, akkor 2000 forint. Ez a lapát, ez ajándék, 200 forint. Fúj! Ez az akkor nagyon kártyúj, Nagyon, hát ajánlhatom ezt az üres üveget, ezt be lehet húzatni, és már az maga az élmény. Hát, én nem tudom. Ezt kéne megvennünk, mert nagyon értékes, felfogjuk, beletesszük a nehezebb dolgokat, összeüljük, és elrakjuk a vastereten. Én hát Masteres izet kérem, master. ezt esetleg... Ó, hát az alumínium, Várjon. az beöntjük a fenteltet. Már van. Hát itt a gázpalackot, a gázpalackot még ajánlhatom, ez most nagyon akciós. Mit postál? Hát mennyit szeretnék rááldozni? Nem tudod, 50 forint. 50 forint, legyen 1500 is, akkor megegyeztem. 1500? Hát ez ilyen, hogy múlés. Jó, akkor alkudozhatunk, legyen 2000. Hát nőjön rá, hogy gyomrodba és azt engem. Jó, 3. Jó legyen. Na, jó, magukra nagyon üzletelni. De szívem esetleg, hogy megnézem, mennyi van benne. Oké. Abban a kis tudod, szedjük meg. Van benne, tudom. Tehát akkor ezt viszik el? Igen, szerint. Már ezt is a kicsit. Hát ez pálinka, de... Ez 80%-os. Tehát ezt a kicsitek nem nagyon benyakalják, rágyújt valaki családba. Nem olyan kicsit számít. Jó. Kurdé. Akkor... Na, szóval visszatérve az üzletre. Hát itt van. És akkor most kérem fizessenek. Jó, persze. Vigyük a tisztet, pakolja maga, pakolja. A reszkes kurva anyátokat! Hol vagytok? Na jó, mindegy. Basszus, milyen hülyeséget álmodtam. De jó volt. Picsa vagy! Igazoltatunk. Micsoda? Forgalmi, illetve alvóengedélyt kérünk. Nem ellenőrzött, mondtam, hülye gyerek. Ja? Ha már itt van. Tisztelt szülő. Ja, meg. Tessék. Csak a formaságok kedvéért volt nálam. Na. Egyébként a kamera azért volt, mert ez trafipax, hogy mennyivel aludt. Mérjük, tudja. Jányó! Nem. Vagyok az anyám. Na, ezt adod meg. Jó van. Jó van, akkor 700 forint lesz a bírsága, ugye
és túl gyorsan, illetve túl mélyen aludt. Nem beszél. Attól függ. Pakoljam a kütyű! Opa. Figyelj! A drágaság! De hülye vagy. Gratulálok. De nem olyan volt? Jó, kezdjük újra, de most komolyan.